Sziasztok gyerekek! Találkoztam a Youtube-on egy filmmel a koronavírussal és a vakcinával kapcsolatban, és a film arra volt kihegyezve, hogy a vakcina a fenevad pecsétje, és aki beadatja a vakcinát, az inni fog Isten haragjának a borából, és választani kell, vagy Isten, vagy a vakcina. Na most, hát nézzük meg, hogy mit ír erről a Jelenések könyve, a 14. vers 9. része. Ha valaki imádja a fenevadat, és annak a képmását, és fölveszi annak a bélyegét a homlokára vagy a kezére, az is inni fog Isten haragjának borából, amely készen van elegyítetlenül haragjának poharában. Hogy itt a félelmet keltő részletek felsorolását mellőzzük. Na most mindnyájan tanultunk matematikát, és tudjuk, hogy mi az, hogy szükséges, elégséges, vagy szükséges, de nem elégséges feltétel. Na most, hogyha a felsorolás így szól, hogy ha valaki imádja a fenevadat, 1, és annak képmását, 2, és fölveszi annak a bélyegét a homlokára vagy a kezére. Tehát a felsorolásból logikus, hogy 3 feltétele van annak, hogy valaki a Jelenések könyve szerint igyon Isten haragjának a poharából. Ebből, ha az egyiket teljesíti, az szükséges, de nem elégséges feltétele annak a bizonyos borból való ivásnak. De nézzük meg, hogy a fenevad bélyege, ugye, hogyan kerülhet a homlokunkra vagy a kezünkre. Kicsit korábban a 14 Jelenések 14:1-ben az áll: íme a bárány ott állt a Sion hegyén, és vele 144 000, akiknek a homlokára az ő neve és atyának a neve volt felírva. És utána folytatja a magyarázatot, hogy ezek fedhetetlenek, ezek szűzek voltak, nem tartottak nemi életet, feltétlen hűséget mutattak Jézus és Isten iránt, és nem merültek el az anyagiasságnak a mocsarában, soha nem hazudtak, és ezzel került az ő homlokukra az Atya és Jézusnak a neve. Tehát nem egy fizikailag kerül az embernek a homlokára a név, valakinek a neve, hanem a lelke alapján, annak alapján, hogy a lelke hova húz, Istenhez, vagy pedig a világhoz. Na most a fenevad képmása, a fenevad és képmása, ugye a fenevad az anyagiasság. Nem, ne képzeljük ilyen különböző szarvakkal rendelkező szörnyetegeket, amelyek csak analógiák. A fenevad az anyagiasság, a képmása a pénz. Tehát aki az anyagban nagyon belesüllyedt, és a pénz a mindene, és a pénz az istene, hát az biztos, hogy viselni fogja annak a következményeit, hogy ő így döntött, vagy hogy erre irányul az ő érdeklődése, vagy a lelke az anyag felé irányul, és azzal fölírja akár a homlokára, akár a kezére a fenevad bélyegét. Mert amikor eljönnek Isten angyalai, akkor látják majd mindenkinek a lelkét, és azon lehet majd az ember lelki homlokán és a lelki kezén, majd lehet látni egyértelműen, hogy ki az, aki Istenhez hű, ki az, aki inkább az anyagot és a pénzt részesíti előnybe. Tehát egy koronavírus elhárítására vagy gyógyítására
kialakított vakcina, akár lehet az, hogy nem tökéletes, meg vannak problémái, de hogy az nem jelenti a fenevad bélyegének a fölvételét, abban én biztos vagyok. Hát gyerekek, minden jót, sziasztok!